Hölgyeim és Uraim, az a mérhetetlen megtiszteltetés ért bennünket, a Hobó Bandája zenekart, hogy legalább 10-15 éves szünet után ismét játszhatunk. Vácott ráadásul egy ilyen V4 fesztiválon, aminek még egyéb hozadéka is van, ami közel áll hozzánk, nevezetesen színház, költészet és zene. Ebből az alkalommal szeretettel meghívom önöket a Hobó Bandája előadásra, mely ugyanolyan, mint régen. A címét azt nem árulom el, az alcíme az Szégyen és gyalázat. Szeretettel várunk mindenkit.